Az oktatási kiállításon több mint 500 oktatási profilt mutatnak be. Ezzel segítenek a diákoknak kiválasztani a számukra megfelelő középiskolát, főiskolát vagy egyetemi kart. Zorán Milosevic, tartományi felsőoktatási titkár közölte, idén sajnos 900 hallgatóval kevesebben tanulnak az újvidéki egyetemen, mint egy 6400-an. Oni koji se rekrutuju u visokom obrazovanju i oni koji predstavljaju perjanice našeg visokog obrazovanja, naučno-istraživačke delatnosti, jesu realan resurs na kome gradimo našu budućnost. Samo na primjeru Novosadskog univerziteta za proteklih nekoliko godina negde oko 20% imamo više istraživača. 65% je više radova koji su prepoznati u eminentnim svetskim časopisima. Nem csak vajdasági és szerbiai felsőoktatási intézmények vesznek részt az oktatási kiállításon, hanem a környező országokból is érkeztek az intézmények képviselői. A szemlén az oktatási titkárság műhely munkákat, továbbképzéseket szervez, nem csak diákoknak, hanem a tanároknak is. Fontos elmondani, hogy a tartományi oktatási titkárság pályázat útján támogatta ennek a rendezvénynek a megvalósítását, ugyanis 40 középiskolának biztosítottunk támogatást, és ők el tudtak ide jönni, és megnézni azt a kínálatot, amelyet itt bemutatnak. Ezek között persze a pályázó iskolák között vannak, itt van mondjuk rá az Entai tehetséggondozó gimnázium, a Bolyai is, de sok más gimnázium is, aki elküldte, elhozta ide a diákjait. A továbbképzés a fiatalok egyik kiemelt céljai között szerepel, vélekedett Slavica Djukić Dejanović. A szerb oktatási miniszter kiemelte, a sokszínűség megértésével egybekötött oktatás egy egészséges személyiség kialakulására ad lehetőséget. Imala sam prilike da na univerzitetskom štandu, na drugim štandovima zapravo vidim izvanredne poruke našim sugrađanima, roditeljima, nastavnicima deci o tome koliko pedagoški fakultet tehničkih nauka, tehnološki fakultet, svi fakulteti zapravo imaju inovativnog u sebi i koliko činjenica da na maternjem jeziku nacionalnih manjina ima velikih ponuda. Dakle, moj centralni i dominantni utisak je da sam danas bila na sajmu za dušu svih onih koji razumeju šta znači obrazovanje. A kiállítás március 23-áig lesz látogatható.